Hello, sziasztok! Újfent! Megtaláltam végre a tökéletes helyet az állványnak, itt vagyok az ablakkal szemben, ömlik a fény, bár most már mindjárt lemegy a nap, és sietnem kell. Szóval, itt fogok videózni. Legutolsó videóm a bőrkepép készítéséről szólt, és annak a videónak a végén elmondtam, hogy most tortát fogok ebből csinálni. Az első prototípust már megcsináltam egy hónap és Rabi születésnapjára, ami nem volt tökéletes, de ehető volt, finom volt. Most finomítottam rajta, ezt fogjátok itt természetesen látni. Mit mondjak, amit mindig szoktam, szerintem jól sikerült, remélem nektek is tetszeni fog. A tetejére, a töltelékben van egy kis gyümölcs, hát ettől nem teljesen karnivóra a torta, de helyettesítheted bármivel a jövőben, mert szeretnéd. Úgyhogy nézzük, hogy csináltam a bőrkepéből piskóta tortát. Jók legyetek! Ugorjunk bele! Mi is kell a bőrkepép tortánkhoz? Van nekem teljesen gyönyörű, szép, friss bőrkepépem. Ebből belerakunk 150 g-ot próbálok. 150 g bőrkepép, ezt most frissen készítettem, tehát nem a mélyhűtőből vettem elő. Aztán mi kell még hozzá? 5 darab tojás sárgája, bele a bőrkepépünk. Rakhatsz bele egy csipet sót, ha szeretnél, csak egy nagyon picikét. És itt jön, ami nagyon sokaknak kiüti a biztosítékot. Én mézet szeretek mostanában jobban használni. Igaz, hogy a méz is szénhidrát, nem kicsit. Próbálok organikot venni. Egy evőkanálnyi mézet teszek a tésztába, az nagyjából 15 g. Pár lenullázzuk, hogy pontosak legyünk. Mostanában azt hiszem észre, hogy fáj a gyomrom az édesítőtől, tehát inkább mézet teszek bele, nem sokat, 15 g, ez egy evőkanálnak felel meg, és ezt szépen összeturmixolom. Egyszer, és a tojások felvert habját mindjárt felverem, összekeverjük, visszatérek. Íme kész van. Megpróbáljuk kikanalazni innen a masszánkat. A bőrkepépnek mindenképp egy kicsit olyan langyoskás pedegnek kell lennie, mert ha kihűl, akkor megdermed. Tehát akkor ilyen egybe bombon. Már ragad, már nem jön le. Én vagyok az ember. Szépen lazán, mint a szokásos piskótát összekeverjük. Jónak ítélem. Időközben előkészítettem egy sütőformát, most ez libazsírral van kikenve, valamivel muszáj, és egyszerűen csak beletesszük. Be a sütőbe lassú hőfokon, gondolom olyan 150 hőfokon, amíg szép lassan meg nem sül. Na nézzük! Gyönyörű, szépen néz ki, és annyian kérdezték mindig régen tőlem, hogy sütöm én ezt, most végre van villanysütőm, 150 fokon megy, 20 percre sül, és ha megnézzük, kicsi forróságot kiengedünk, szerintem ez már jó lesz. Ha nem, akkor így jártunk. Hiszedem. Hát kérem, elkészült. Fliffy fluffy, hagyjuk kihűlni, és megnézzük, hogy néz ki. Eltelt kérem szépen egy fél nap is, hogy megsült a tortánk, és ugye lehet látni, hogy azért szépen lelaposodott. Most megpróbáljuk kibányászni a formából. Szóval, így néz ki. Egy kicsit ez is ilyen gumis, tehát nem akarom nagyon összetörni, de nekem rettentően tetszik. Úgyhogy ezt fogjuk most megtölteni szépen. Mégpedig mutatom mivel. Kicsit összefőztem már, ez kék áfonya. Szedret szerettem volna, de azt most nem kaptam vagy a boltba. Ez jó meleg ebben a percben, és a gyönyörű szép bőrke pépemet beleteszem. Hogy mennyit, azt még nem tudom, mert meglátom, hogy mennyi kell, mert ebben még lesz víz is. Összemelegítem, teszek hozzá még vizet, ha szükséges, és ebben fogom beborítani a tortámat, mint egy feltét. Na, elmentem.
meg is lennénk. Tehát jól összemelegítettem robot turmixal, vagy merülő mixerrel, össze is turmixoltam egy kicsit. Tettem hozzá egy nagyon kevés vizet, maximum egy fél decit, és ahogy egy kicsit meghűlt, mert még itten gőzölök, öntöm rá a tortára. Amit úgy gondolok, hogy ott tesz neki, egy icike-picike citromlé, nem sok. Szerintem pikáns lesz tőle. Ahogy meghűlt, ráöntjük. Eljött a pillanat, amikor kicsit már kezd dermedni, és szépen. Ha bátor vagy, öntheted, én nem vagyok bátor. Na, próbálkozom, én nem vagyok cukrász. Készítettem a bőrkepéből egy sima, egyszerű fehér változatot, mármint, hogy felolvasztottam egy fehér kis téglát. Én nem tudom, hogy vajon most jól csinálok-e, vagy sem. Próbálok valami mintát tenni bele. Ennyi. És hát, ha szép lesz valami, szép lesz belőle. Nem vagyok cukrász, nem vagyok jó ezekbe. Tehát hát, ha. Tetszik? Tulajdonképpen végeztem. Hagyjuk egy kicsit meghűlni, aztán be a hűtőbe, hogy megdermedjen. És kész is van. Így néz ki. Gyönyörű a mintázat, hát hiába cukrásznak fogok menni. És most már csak a díszítés van hátra. Úgyis készítettem a maradék pépből mindenféle kis szívecskét, virágocskát. Ezt most szépen feldíszítem. Utána már tényleg csak a felvágás és a kóstolás marad. Úgyhogy I love you középre. Hogy legyen? Be mine. Ez lesz középen. Persze nem muszáj díszíteni még így pluszba, mert szerintem így magában egyszerűen is nagyon szép, de ha már maradt ilyen pépem, felhasználtam. Hát most van kész. Tálcástól emelem, az könnyebb. Szerintem gyönyörű lett. Na, akkor már csak fel kell szeletelni. Na kérem, az igazság pillanata. Bímányt leszedjük, és vágunk egy szép szeletet belőle. Igazából ezt gumicukor tortának fogom elkeresztelni, mert olyan, mint a gumicukor. Csak ebben semmi mű nincsen. Ó, izgulok! Wow, de gyönyörűen sikerült. Egy kis darabkát leszedünk. Bocsánat, a kezembe veszem, hogy oldalra tudjam fordítani. Nagyon könnyen kezelhető, és nézzétek meg, milyen szép belül. Hogy látszik jobban. Teljesen, mint egy gyönyörű szép tészta. Hát, meg vagyok elégedve. Már csak a főkóstoló hiányzik. Wow! Na jó. Ezt nézzétek. Rettentő, puha, könnyű. Egyszerűen én imádom. Hol vagytok? Na, sajnálom, az én falatom. Jók legyetek. Kamera megy. Aj, nem áll. De nem beszéltük meg, mit kóstoljak meg? Ezt kell megkóstolni, és azt kell mondani, hogy ennél finomabbat életedben nem ettél. Na, mehet. Én nagyon hosszú szöveg írt fel. Jó, oké. Súgógép vagy valami. Kérlek szépen, majdnem karnivóre. Van benne összesen egy evőkanál méz, meg a kis gyümölcske. Milyen az állag a szívem? Azt tesztelem éppen, hogy... A víz le ne essen, vigyázzál. Ja, ne, azt se estik le, egész jó. Na nézzük. Nézzük az arckifejezést. A sokat elárul. Elfelejtettem a szöveget. Mi volt? Ennél jobbat életedben nem ettél. Nem, ennél nem. Ugye jó. Na jó, most a viccen kívül itt. Nekem üdvök. Na, nekünk minden ízlik. Megmondom őszintén, nekem egy kicsit édesebb lehetne, de ez most nem arról szól, tehát ez most karnivóre, majdnem karnivór. Mit nézel? Az állagát nézem, hogy olyan lukacsos, mint a piskóta lenne, de ahhoz képest még egy kicsit olyan Gumicukor. gumis, igen. Tehát Igen. Hát mert pörcből, izéből van. Bőrkéből. Akkor ez egy kollagén túltengés van. Kollagén, ajaj.
Most aztán Egyébként finom. szépek lesznek a körmeid. Na jól van, akkor hát ezt el kell fogyasszuk. Na, csapó vége.